Szia, üdvözöllek a Setup & Grow Mentor program oldalán. Halász Dóri vagyok, Magyarország legrégebbi MailerLite szakértője, és most szeretném elmesélni neked, mi ez a program, és miért hoztam létre, és összehasonlítjuk más MailerLite programjaimmal, hogy ne csak válasz, hanem jól válasz. A Setup & Grow program azért jött létre, hogy ne kelljen többé egyedül bajlódnod az e-mail rendszered felépítésével. Az elmúlt években milliószor azt láttam, hogy rengeteg vállalkozó elindul a MailerLite-tal önállóan, segítség nélkül, vagy minimális segítséggel, de valahol mindig elakadnak. Van, aki a technikánál, valaki halogat, és van, aki már túl sokadik tanfolyamnál tart, de a rendszer az még mindig nincs kész, túl sokan vesznek meg tanfolyamokat, amiket aztán sose fejeznek be. Talán te is azok közé tartozol, akiknek sorakoznak a gépén el nem kezdett vagy félbehagyott tanfolyamok? Na de mi is pontosan ez a mentor program, amit most látsz? Ez nem egy videós anyag, nem egy újabb kurzus, amit megveszel, aztán ott marad a gépeden félbehagyva. Ez egy 8 hetes élő támogatás, ahol végigmegyünk a MailerLite teljes rendszerén együtt. Heti egyszer találkozunk Zoomon, és mindig egy konkrét témával foglalkozunk. Én mutatom, te csinálod, közben kérdezhetsz, visszajelzést kapsz, nem vagy egyedül. Ez pontosan neked való, ha szeretnél szakértőtől kérdezni, ha jól esne egy biztonságos, bátorító, kiscsoportos közeg, ha nem akarod halogatni, hanem tényleg végig akarod csinálni. Ebben a programban lesz struktúrád, lendületed, motivációd, mert együtt haladunk, és minden héten pontosan tudni fogod, mi a dolgod, merre tartunk, és hol kérdezhetsz. Ez a Setup & Grow Mentor program nem csak tanulás, hanem megvalósítás is. És a végén ott lesz egy kész, működő e-mail rendszered, amit te építettél, de nem egyedül. Ez tényleg nem csak egy sima közös tanulás. Ez a mentor program nem csak arról szól, hogy megtanulod használni a MailerLite-ot, hanem arról, hogy végre meg is valósítsd azt, amit már 1000 éve halogatsz. Hétről hétre lépésenként haladunk, nincs túltanítás, nincs túlterhelés. Egy kis feladat, egy kis gyakorlás, és a végén minden működik. A kiscsoportos, biztonságos közegben nem leszel elveszve egy nagy tömegben, itt mindenki ismer mindenkit. Bátorító légkör, ahol nincs jaj, nem merem feltenni ezt a kérdést, és ahol nem kell profi marketingesnek lenned. Itt lehet kezdened a nulláról, lehet félni egy kicsit, és itt lehet hibázni is, mert segítek kijavítani. Mert az online vállalkozásban sokszor azt érzed, csak ülsz egyedül a gép előtt, és fogalmad sincs, jó úton jársz-e. És ha elakadsz, akkor nincs kihez fordulni. Na itt ez nem lesz. Lesz heti Zoom, ahol nem csak mutatom, mit csinálj, hanem válaszolok is a kérdéseidre. Lesz egy csapatod, akik szintén ugyanazokon a lépéseken mennek keresztül. Lesz lendületed, mert másokkal haladni mindig könnyebb, mint egyedül. És tudod, mi szokott lenni a legnagyobb meglepetés a végére? Az, hogy nem csak technikai tudást viszel haza, hanem magabiztosságot is. Nem fogod többé azt érezni, hogy elrontod, vagy hogy nem neked való. Mert 8 hét múlva tényleg úgy fogod ismerni a MailerLite-ot, mint aki tervezte. Most lehet, hogy azt kérdezed, oké, de én vajon ezt választam? Hiszen Dori, van nálad MailerLite tanfolyam és konzultáció is. Nem az kellene inkább nekem? Segítek, itt van 3 különböző lehetőség, és hogy kinek melyik való igazán. Ha te azok közé tartozol, akik szeretnek önállóan tanulni, saját tempóban, könnyedén haladnak videókból tanulva, és csak egy jól felépített útmutató kell, amivel átláthatóan végig lehet menni a MailerLite-on, akkor a MailerLite online tanfolyamot ajánlom. Ez egy digitális tananyag, több mint 70 rövid követhető videóval, amiben lépésről lépésre megtanulod a rendszer használatát az űrlapoktól az automatizmusokig. És ha elakadnál, a zárt szakmai csoportomban bármikor kérdezhetsz. Így tanult meg MailerLite-ozni az a sok-sok száz hozzád hasonló is az utóbbi években. Ha viszont te inkább úgy vagy vele, hogy jól jönne, ha valaki élőben vezetne végig a lépéseken, szeretnél kérdezni, visszajelzést kapni és nem egyedül haladni, akkor ez a 8 hetes mentorprogram végre megadja azt a lendületet, ami eddig hiányzott. Itt hetente együtt dolgozunk, bármikor kérdezhetsz tőlem, és támogatást kapsz a többiektől is. Rendszert építesz, miközben közösen haladunk, és nem leszel magadra hagyva. Ha te már gyakorlott felhasználó vagy, mondhatni egy igazi MailerLite ninja, és csak egy-egy funkcióval vagy technikai részlettel van gondod, akkor egyéni MailerLite tanácsadásra van néha szükséged. Mert az online konzultáción együtt átnézzük az elakadásaidat, technikailag segítek, és kapsz egyértelmű lépéseket a továbblépéshez. Gyors, célzott segítséget kapsz, nincsenek felesleges körök. Mindhárom opció segíthet, csak másképp.
A kérdés nem az, hogy melyik a jobb, hanem az, hogy melyikre van most szükséged. És bármelyik úton is indulsz el, a jó hír az, hogy a MailerLite végre nem csak egy szoftver lesz neked, hanem a vállalkozásod egyik legmegbízhatóbb része. Válasz ki a neked való formátumot, ha elakadsz, írj bátran nekem, és indulhat a rendszerépítés végre stressz nélkül.